gyerünk. Hangosabban! Azaz, gyerünk már, jaj de jó. Zsoltika most elmondja, hogy mit kell mondani a kutyának lógatás közben. Gyerünk, Rudolf, gyerünk, húzzad, azaz. Nagyon jó, ez az, nagyon jó. Gyerünk, azaz. Nagyon jó, ez az, gyerünk. Húzzad. Nagyon jó. Gyerünk, azaz. Gyerünk, Rudolf, azaz. Ne add föl. Szedd le. Gyerünk. Nagyon jó, azaz. De jó. Ez az, gyerünk. Nagyon jó. Gyerünk. Azaz, húzzad. Gyerünk, pörgesd magad. Nagyon jó, ez az. Nagyon jó, ez az. Gyerünk, húzzad. Az az okos, húzzad, nagyon jó, ez az. Húzzad, gyerünk. Nagyon jó, aj de jó, nagyon jó. Gyerünk, Rudolf, ne add föl. Azaz. Gyerünk már. Okos, minden. Bravo. Gyerünk, húzzad. Ez az. Gyerünk, Rudolf. Azaz, nagyon jó. Húzzad. Fogd! Azaz! Nagyon jó! Ez az! Gyerünk! Szedd le nekem, azaz! Ez az, gyerünk! Gyerünk már! Nagyon jó!